Sziasztok! Ugye az előző videóban ugye nagyon alapokat átvettük, most egy icili-picili, nagyon kicsit fogunk, megnézzük a HTML részét is ennek, de abból tényleg egy-két trükköt mutatok, és utána folytatjuk a normál nézetes, a grafikus szerkesztést. Na, itt alul lehet látogatni a nézeteket, látjátok. És itt van a HTML része. Ugye, amit írtunk, mondjuk mindjárt megkeresem, az üdvözletet, ugye, azt nézzük, ugye a body az a test az egésznek, mindjárt keresem, oldal egy mondjuk, és ide azt beírjuk, ilyen szögletes zárójelbe kell írni, azt, hogy link ide, aztán az oldal egy után megint szögletes zárójel, amíg per, ezzel zárjuk le, megint link, mert mindig le kell zárni, és ide visszanézünk, akkor látjuk, hogy az oldal egy itt elkezd villogni, mindjárt kiemelem. Nagyobba. Látjátok, hogy link parancs, az azt mutatja, hogy ez azt mondja neki, hogy villogjon. Látjátok, villog. Ezt egy kis trükköt be akarjuk. Akarjuk használni, akkor használhatjuk, ha nem, akkor nem. Az a lényeg, hogy ott a feljelet mindig erre kell zárni. Ez csak egy kis trükk volt, ennyit szerettem volna mutatni a HTML részéből. Amikor elmentjük ezt az egészet, akkor megkérdezi, hogy ugye mi legyen a neve, de ez nem amit oda beírunk, hogy itt a www.xy.hu, meg nem is az, ami mit tudom én, amit nekem ide van írva, mondjuk lovak világa, hanem az, ami ide, amit látjátok, ami ide van írva a kompó, ide fölülre, de például az, hogy kompozár, onnan ide azt kell beírni, azt fog megmutatni. Jó, és most fogjuk elmenteni valahova, az az első, hogy index, ugye az a lényeg, hogy index átjárváltunk, tehát kell elmondani. Ebbe a videóra most így ennyit, és a következő videóban fogom bemutatni, hogy hogyan kell esetleg oldalakat, meg különböző extrákat belehozni az weboldalainkba. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!